Sziasztok! Egy MS660 hidegindítás. Ez nem tudom, hanyas évje ered, 2006-os. Nézzük, hát sajnos ezt nem tudja kézből indítani, mert a dekó kiugrik, amint egyet ránt, de meglátjuk talajra, hogy indítja a keresztfiam. Kapaszkodj meg, mert kiugrik a dekó. Szivató, minden rajta? Rajta. Azaz. Jó lesz. Vigyázz a másik részben. Na hát ez lett volna az MS660. Még nincs, vagyis hát ebben szerintem nincs olyan nagy kompér. De majd, hát nem tudom. Kompótot szerintem nem mérünk benne, meg kibaszott kemény. Na hát ennyi lett volna. Béke. Bék. Békek. Köszi, hogy megnéztétek.